Sziasztok! Ez a Budapest Airport podcast sorozatának következő epizódja. Én Tóth Nikolett vagyok a Budapest Airport légitársasági csapatából, és a közelgő kínai új év kapcsán ma ismét Kínába látogatunk. A mai vendégeink Li Mengyi, ázsiai gasztroblogger, és Földös Zé, a Street Kitchen házigazdája. Sziasztok! Sziasztok! Nemrég ősszel megjelent egy közös ázsiai szakácskönyvetek, tele jobbnál jobb kínai receptekkel, és ennek jó néhány receptjét ti a legautentikusabb módon próbáltátok ki Kínában, amiből készült is egy felzabáltuk Kínát videósorozat. Hogy alakult ki ez az ötlet, hogy együtt is elutazzatok Kínába? Na honnan kezdjük? Tehát a mi kapcsolatunk az onnan indul, hogy ugye a Mengi ez volt a Konyhafőnök című műsorban, nem is akármilyen eredményeket érte el, szuperül nyomta. Már akkor tényleg felfigyeltem rá egyrészt, mint konyhafőnök zsűritag, de már én egyébként szoktam azért figyelgetni azt, hogy ki az, akiben benne van esetleg az ilyen street kitchen faktor, akivel jó videókat lehetne csinálni, jó de ez tök jó. Hát és a Menginél ez teljesen egyértelmű volt, mert nagy dumás, jól főz, jól néz ki, úgyhogy teljesen egyértelmű volt, hogy utána tettem neki egy ilyen barátságos ajánlatot, hogy látogasson meg minket. Én meg nagyon örültem ugye a lehetőségnek. Nyilván. És úgy utána jött minden organikusan, mert hogy nagyon jó visszajelzéseket kaptunk az ázsiai kajákra, a receptek, a videók nagyon népszerűek voltak. Aztán a tavalyi év talán így nagyon így a Kína-Ázsia körül forgott, mert először jött a könyv ötlet, hogy akkor legyen meg ez a könyv, ne csak kínai, hanem ázsiai autentikus receptekkel, aztán jött is egyből Onnan már minden, mint a karikacsapás. Nekem egyébként még annyi előzmény van ebben a sztoriban, hogy mielőtt megismerkedtem a Mengivel, én a Wang mesterrel csináltam egy videót, a Jegenye utcában a kínai negyedet felzabáltuk, és ott derült ki számomra az, hogy egy, mennyire imádják az emberek ezt a témát, kettő, mennyire sokan nem ismerik még mindig egyébként azt, hogy az igazi kínai gasztronómiát. Egyébként sokat elárult az érdeklődésről, hogy több mint most már 1,2 millió megtekintés van ezen a videón. Szóval volt bennem egy ilyen magabiztosság, hogy ez a téma, ez tényleg érdekli az embereket, meg nyilván azért próbálunk olyan témákat feldolgozni, ami mi magunkat is érdekel. Tehát nem erőltetünk magunkra, amit egyébként mi nem csinálnánk, vagy nem kóstolnánk, vagy nem mennénk el valahova. Úgyhogy ez az Ázsia, ez így, hát most megint nyilván tök egyértelmű, hogy szívesen, de engem meg egyébként is minden úti cél érdekel a világon, azon belül is Ázsiába bármi jöhet, és hát Kína az pedig tényleg így a bakancslistán volt mindig is. Igen, meg nekem meg külön mindig öröm, hogy a barátokat el tudok vinni Kínába, a saját kultúrámat megmutatni, bemutatni, és nagyon örültem is, amikor azért mondta, hogy ő még nem is volt Kínában, szóval egyből elkezdtem megtervezni az utakat. Hát és hogyha valakinek tudnék jót kívánni, akkor az, hogy a Mengi legyen az idegenvezetője Kínában, mert azt a profizmust ezt nem tudjátok elképzelni. Tehát onnantól kezdve, hogy kinyílt a gép ajtaja, én azt nem tudom, hogy csinálta, de már ott volt. Én láttam. És onnantól minden leszervezve. De hát ennek egy része kiderül a videókból, de egy csomó minden nem. Tehát, és pont, hogy a legkomolyabb munka, amit a Mengi belerakott ebbe az egész projektbe, az pont az, amit nem is láttak a videóban, tehát az a háttérszervezés. De hogy komolyan mondom, hogy amikor azt mondtuk, hogy meleg van, vissza kéne menni a szállába, akkor a Mengi csettintett, és ott volt egy autó légkondival, és beszálltunk, és vittek vissza a szállába. És ezt így képzeljétek el végig, amíg kim voltunk, nem tudom, 9 napot voltunk, nem tudom mennyit. Igen. Tehát 5 csillagos. Azért kicsit túlozza azért. De szerintem ez látszott. Nem túlzok. Ez tényleg nem szerint. Te most ne kezdj el így szerénykedni. Látszott, mert tényleg Zé is olyan magabiztosan sétált ott a kínai utcákon, mint aki abszolút tudja, de csak hogy hol ezért van. fogalmam nem volt. És sejtettem, hogy azért a Mengi ment elő. És hát azért azt se felejtsük el, hogy a Mengi úgy ment el, hogy ekkora pocakja volt. Igen. Hát, akkor voltam közel 8 hónapos terhes. 8 hónapos terhes volt, és akkor hogy még egy adalék, hogy ezt az egészet így megfejeljük, hogy így leszervezve a 8 hónapos terhesség, az egész bandát is tápolni, és hőségriadó volt, 45 fok volt Pekingben. Igen. 45 fok volt. Tehát olyan, amit soha azt mondta mindenki, hogy... 60-as évek óta nem volt ilyen hőség, de talán én bírtam a legjobban, mert én felkészültem. Te jól néztél ki végig. De alapvetően amúgy is szerintem fontos, mielőtt az ember elmegy Kínába, azért nem csak fogja magát, főleg ilyen távolságnál, hogy az meg kell tervezni, hogy hova megy, milyen állomásokra, és egy kicsit tanulmányozni, hogy milyen helyekre látogat el. Nekünk ugye fókusz amúgy is a gasztronómia volt, és
szerintem később előkerül is ez, hogy Kínában iszonyatosan nagy mennyiségű étel van, és opció is van, ugye különböző nemzetiségű ételek, még Kínán belül ugye a népcsoportoknak a saját jellegzetességei, az volt a nehéz a tervezésnél, hogy szűkítsem le ezt az egészet, és szerintem még így se sikerült mindent megkóstolni. Hát nyilván nem, tehát oda nem tud az ember szerintem úgy kimenni, főleg nem 8 napra, hogy Persze. úgy érezze, hogy na hát ez megvolt. Ugyanakkor egyébként, ha valaki ilyenen törni a fejét, hogy mondjuk kimegy Kínába, de nincs 3-4 hete, vagy akár 2 hónapja, ami mondjuk biztos egy ideális dolog. A saját tapasztalatomból mondom, hogy egyébként egy 8 napos túra olyan intenzív, akkora kulturális sok hatás, hogy az ember úgy érkezik meg utána haza, mint hogyha egy 1,5 hónapot utazott volna. Tehát én egyébként simán kimennék 8 napra Kínába. És hogyha nem menne veled a Mengi, akkor szerinted ebből a kínai utazásból te mennyit tudnál megoldani önállóan? Mekkora baj lenne? Tehát nem, egyébként az van, hogy a Mengi, amit csinált, az csodálatos volt tényleg, és emiatt nagyon kényelmes volt az utazás. Tehát én azért sokat utazom, és hozzá vagyok szokva ahhoz, hogy ha én egy városba leszállok a buszra, akkor bizony meg kell beszélni, hogy hol van a következő pályaudvar, taxis, alkudozás, stb. Ezeket most a Mengi megcsinálta helyettünk teljesen. Egyetlen egy este volt, amikor a Mengi csodálatos módon mondta, hogy ő most már hazamegy, mert fáradt, este 9-kor nem értettelek. És akkor bennünk még volt pont annyi energia, hogy a szállásunkkal szemközti kínai étteremben még az egész napos zabálás után még beültünk egyet, és leteszteltük, hogy akkor itt vagyunk most 4-en magyarok. Igen. Most is fogunk tudni kajálni. És hogy sikerült? És képzeljétek el, az volt a csodálatos, hogy érkezett ott egy felszolgáló lány, aki egy mukkot nem beszélt angolul, mi egy mukkot nem beszéltünk kínaiul, előkapta a telefonját, és fordító programmal mindent meg tudtunk beszélni. Tehát gyakorlatilag az egész étlapot is totál türelmesen, tehát az összes ételt, mindent. Akkor ő bepötyögte, és megnyomta a play gombot, és akkor tudjátok, ilyen robot hangon angolul elmondta, vagy magyarul már nem tudom, hogy ez így már nagyon sok lesz. Pont ezt akartam, hogy udvariasan még figyelmeztető őket, hogy ezek nagy adagok igen, már. Igen, leállítottak minket. És akkor úgy éreztem, hogy lehet, hogy igazából megmerném kockáztatni. Eleve semmi baj az ember nem történt. Tehát maximum szerintem annyi történt, hogy rajzolsz a végén, meg már eltáncolod, és akkor a végén megértik, mert az emberek szuper jó fejek, nagyon kedvesek, nagyon segítőkész mindenki, tehát szerintem olyattól nem kell félni, mint hogyha mondjuk az ember valami távolabbi latin-amerikai országba eltéved, akkor ott lehet, hogy így mondják neki, hogy gyere erre, haver, és akkor utána kicsontozzák. Igen, az operatőrök kifejezetten mondták, hogy nagyon meglepődtek, azt hitték, hogy sokkal nagyobb zűrzavar lesz, nagyon nagy volt a rend. Igazából szerintem nekünk a forgatás miatt nagyon intenzív állomások voltak, és azért is kellett ennyire megszervezni. De akinek több ideje van, ahhoz kell hozzászokni, hogy talán kint nem a Google Translate-et használja, mert a Google alapú applikációk nem működnek, hanem a helyi fordítóprogram, a helyi taxiprogram, mindennek ugye megvan a kínai verziója, ha azokat letölti előre, akkor elboldogul teljesen. Uh-huh. És a fizetés az hogy működött? Még a készpénz mennyire volt elfogadható Kínában? Az nem nagyon, bár egyébként lehetne fizetni, csak annyira elterjedt a digitális fizetés, és a Mengi meg ezt megint csak tök profin intézte. Hát az egyik nagyon érdekes jelenet nekem az volt egyébként, amikor Sánkhájban sétáltunk, és egy hajléktalan ült az utcán. És QR kóddal kért. És QR kóddal lehetett neki pénzt oda dobni. Igen. Tehát ilyen szinten digitalizált egyébként ott a világ. Igen. Ennek ellenére egyébként a készpénzzel is el lehet boldogulni. Igen, néha felhúzzák a szemöldükre, készpénz nem tudok visszaadni, de alapvetően ugye a nagyvárosokban tényleg teljesen digitális fizetőeszközzel, WeChat-el, Alipay-el lehet fizetni, de ha készpénzzel szeretnél, akkor legtöbb helyen azért elfogadják. Uh-huh. És ez a WeChat és Alipay olyan applikáció, amit itthon is le tudunk tölteni, érdemes is, tudunk rá regisztrálni magyar telefonszámmal, és utána kint tudjuk használni? Igen, úgy tudom, hogy én maga nem próbáltam meg, mert van kínai bankkártyám is, de hogy külföldi bankkártyával Alipay-en lehet regisztrálni, és WeChat-en is elméletileg lehet.
Jó, az hasznos, ezt akkor jó tudni. Igen. Az emberek meglepődnek, mert azért vannak, főleg a nagyvárosokban, amikor megérkezik az ember, akkor tényleg meglepődik azon, hogy mennyire így kicsit ilyen futurisztikus világ, hogy nagyon sokkal több elektromos autó van, sokkal több elektromos motor van. Ugye Pekingben pont megjegyeztétek, hogy nem volt benzines. És vagy nincs smog. Igen. Tehát én arra számítottam, azért jártam korábban Vietnámban, jártam Tájföldön, erre-arra, és minden ilyen ázsiai nagyváros, Kolombó, Sri Lankán, minden ilyen nagyváros nekem azzal kapcsolódik össze, hogy iszonyatos zaj van, elviselhetetlen smog, tudálás, tülekedés, és én úgy is voltam felkészülve, hogy tök jó, megint megkapom ezt az egyébként általam kedvelt ázsiai feelinget, és én nagyon elcsodálkoztam, amikor a 30 darab robogó megállt így a piros lámpánál, és Vietnámban az van, amikor zöld, akkor egyszer csak nem hallasz semmit, csak a robogókat, itt pedig az volt, hogy zöld, és így az e-bike-ok. Az elektromos robogók így elsuhantak. Igen. Szóval, hogy például ez is egy tök nagy élmény volt, és eleve ugye most nagyon sokat beszélünk az elektromobilitásról, az elektromos autókról, és nekem ezért is úgy szemet szúrt rögtön, amikor megláttam, hogy mennyi autószalon van, ahol csak elektromos autók vannak, hogy mik rohangálnak itt az utcákon. Szóval nagyon, nagyon érdekes volt, egy kicsit az embernek tényleg ilyen jövő érzése van. Igen. Volt egy ponton, amikor többiek megszóltak, hogy biztosan megszerveztem úgy a látványosságokat, hogy Kína nem is ilyen, Peking nem is ilyen, és a szép helyekre viszem el őket, és volt egyik reggel, amikor nem tervezetten betévedtünk egy piacra ott a hotel mellett. Na, és akkor ott bebizonyítottam, hogy a nagyon helyi piac is azért nem szervezetten nagyon tiszta és nagyon rendezett az is. Szóval megint nyilván, aki szeret utazni, az elmegy egy városba, elmegy a helyi piacra is, szerintem ezt majdnem mindenki el szokta játszani. A piacról megint az a képünk szerintem, akár Európában, akár Ázsiában, vagy Latin-Amerikában vagyunk, hogy az egy zajos, alapvetően azért ilyen kicsit koszos, de mindenképpen ilyen szedetvetett dolog, ahol a földön minden összeszórva, hatalmas nagy pörgés. Kínában végignéztük édesapámmal, aki szintén nagy csodálója. Az apu eleve imádja, mert hogy ő is kint volt, ugye apukám is kint volt velünk, ő mindenre rákattan, ha valami nagyon rendben van, meg tiszta. És ilyen teljes áhítattal nézte, ahogy végignéztük az apuval, így álltunk, ilyen inkognitóba, bár már amennyire mi inkognitóba tudunk lenni. Inkább ennyire. Úgy éreztük, hogy nem figyelnek minket túl sokan, és így álltunk, és azt láttuk, hogy egy salátalevél az így leesik a földre, és így vártuk, hogy na most mi lesz. És jött egy figura, egy kis seprűvel, fölsöpörte, és elment, és megint nem volt semmi a földön. Tehát, hogy ilyen szinten rendbe tartva. Azt láttam, hogy nagyon nagy forgatag volt körülöttetek mindenhol, ahol utaztatok a városokban. Szerintetek lehetséges-e Kínában ez a nyugodtabb slow travel? Amikor nem csak lassabban érsz át a következő desztinációba, de egy kicsit a világ sem rohan körülötted. Bárcsak kipróbáltnám egyszerűen. Mi a 8 nap alatt fölvettünk 3 videót, és befotóztuk a könyvnek az összes képanyagát. Úgyhogy nekünk az nem slow travel volt, az fast travel volt. Meg olyan városokat céloztunk meg, mivel először mennek Kínába, inkább ugye Pekinget, Shanghait és Suzhou-t céloztuk meg, és Suzhou volt a Peking-Shanghaihoz képest egy picit lelassított tempó, de ugye azt próbáltuk, hogy minél több tartalmat tudjunk gyártani a nézőknek, és ezáltal ugye a csapat nem tudta megtapasztalni, hogy Kínán belül igazán vannak nagyon csendes, nagyon ilyen természethez közeli tájak is, de hát ha lesz még lehetőség. Én egyébként engem nagyon-nagyon érdekelne. Tehát nyilván ugye Kína egy brutális méretű ország, és hihetetlen tehát éghajlati, domborzati, növényzeti különbségek uralkodnak, tehát most nyilván az, hogy az ember látott 3 nagyvárost, az nem azt jelenti, hogy bármi fogalma is van még Kínáról. Egyébként annyi, hogy voltak ilyen délutáni kis nyugis részek, amikor mondjuk éppen nem forgattunk, és abban a pillanatban, hogy abba hagytuk azt, hogy most mi pörgünk, eszünk, valamit föl kell menni, valójában az derült ki nekem, hogy nagyon szépen el lehet nyugodni. Tehát, hogy ezek a városok nem ilyen irritálóan lüktetőek,
egy sarkot még jobbra és balra bemész, és ott abban a pillanatban csönd van, nyugi van, és ez Sánkhájban is így volt, ez Pekingben is így volt, tehát hogy egyébként akár még ezeket a városokat is én simán el tudom képzelni, hogyha valaki nem ilyen őrült dolgokat művel, mint mi, akkor ez egy ilyen halál az a dolog. Jó, az jól hangzik, mert a Budapest Airportról is elsősorban Pekingbe, Sánkhájba, illetve Ningboba és Chongqingba lehet most direkt járatokkal eljutni, az Air China és a Shanghai Airlines szolgálatában, ami nagyon kényelmes, mert ugye direkt járatok 9-10 óra alatt meg is érkeznek, viszont a két nagyvárosból, Pekingből és Shanghaiból nagyon jó átszállások vannak az ország egészében, úgyhogy ha valaki a természetbe vágyna, akkor biztosan, hogy lesz oda is járat. Hova érdemes menni, ha valaki inkább a zöld Kínát szeretné látni? Most a 9 napos tervben eredetileg benne volt Chengdu is, ugye a pandák fővárosába, csak ugye kiderült számunkra, hogy ezt lehetetlen lett volna kivitelezni. Így, hogyha következőleg fókuszálnánk egy picit az ilyen természetibb helyekre, oda biztos elvinném a csapatot, kicsit a bambuszerdőket is megnézni, Chengduban is van a belváros, mely panda központ, de van a nagyobb rész, ahol tényleg így külvárosban egy ilyen tök jó ilyen kis esőerdős-szerű részen élnek a pandák. Amellett én személyesen már voltam ugye a köztudottan ez a Avatar hegyek részén, a Zhangjiajie Nemzeti Parkban. Zhangjiajie. Ja. És a Nemzeti Parkban tényleg olyan, mint persze Avatarban teljesen egy fikció volt kialakítva, de ugye a maga táj a Zhangjiajie Nemzeti Parkon alapszik, és tényleg úgy mész, hogy néha így az üveghídon mész a felhők között. De itt is ezek az ilyen kúpos, ilyen oszlopos hegyek vannak, ilyen nagyon zöld. És mivel nagyon szuper. Ködös, úgy tűnik, hogy lebegnek, mivel eltűnik az alja a ködben. És először nem hittem, hogy ilyen létezik, és én saját szememmel tényleg azt néztem, hogy annyira a levegő ugye csodás, és szerintem oda mindenképp el kéne menni. Fú, nagyon, nagyon jó lenne. Felvesszük a listára. És ugye ne felejtsük el Dél-Kínát, Lijiang környékét is. Ugye voltunk Szúzsóban, a Kis-Velencében, de Lijiang az egy teljesen másfajta Kínát látsz. Ott például minden szállás egy ilyen kis egyszintes kis épület, és ahogy beérkezel, a recepció egy teázó. Jaj, de leülünk. De egy kis kunyhók ezek? Vagy egy kis házikó? Ez a Szihőjön, nem tudom, hogy magyarul hogy mondjam. Ilyen kis belső kertes igen, kis belső kertes kis házak, mindenhol ilyen nagy kutyák vannak, ahol csak úgy ők is úgy hesszelnek. Látszik, hogy ők is nagyon nyugiban vannak. És megérkezel, és a recepció is egyből egy ilyen nagy teázó, ilyen ugye teaceremóniás tea készlettel vár téged, és teljesen más hangulat is. Oda is szerintem érdemes lenne. Ez délen van inkább, akkor azt mondtad. Délen van, igen. Ott más amúgy a hangulata, a városok dinamikája, az emberek kinézete, emberek viselkedése, mint amit északon lehet látni? Teljesen. Ugye Kínában különböző, nagyon sok népcsoport is van, és meglepően, ugye, hogyha elmegyünk észak felé, ott úgymond kicsit nyugatiasabb kinézetű kínaiakat is találkozunk. Én a Han népcsoporthoz tartozik, aki unalmasan 92%-át képezi a kínai népességnek, de ugye van még nagyon 56 népcsoport van összesen, és délen viszont az átlag magasság is alacsonyabb, és kicsit ilyen napbarnítottabb a bőrük az embereknél, és mindegy, még egy külföldi számára is teljesen feltűnő. A különbség. Igen. Már Peking és Shanghai között is azért van pár órányi távolság. Zéte, ott láttál abban különbséget, hogy milyen a dinamikája a két városnak? Ja, hát abszolút. Tehát két teljesen különböző városról van szó, olyan, mint hogyha egy másik országba érkeztünk volna, építészetileg, tempóban, a városnak a struktúrája, az utaknak a szélessége teljesen más, tehát Shanghai az sokkal jobban hasonlít erre a klasszikus, ilyen nagyon lüktető, nagyon neonfényes ilyen business hubra, tehát amit most így megszoktunk, tehát az ilyen, olyan üzletközpont, ahol tényleg a világ összes nagy cége jelen van, szóval ez egy ilyen nagyon nemzetközi, egy ilyen igazi olvasztó tége, és ezt lehet látni abból is, ahogy csak hogyha az arcokat nézegetjük, hogy ott azért föltűnnek a turisták, tehát ott európai ember számára ismert márkákat lát a boltokba, tehát hogy az egy ilyen,
azt gondolom egyébként, hogy talán nekem úgy tűnt, hogy az a könnyebben befogadható, és nekem Peking volt az, ami meglepőbb volt, tehát ami egzotikusabb volt a maga rendszerezettségével, meg olyan. Igen, mert ugye az építészet az tényleg nagyon meghatározza, és Sanghajban, Bundon, ugye történelemből is adódóan az épületek is kicsit ugye nyugatiasabbak, és én ezt is mondtam a csapatnak, hogyha az ember úgy gondolkozik, hogy kiköltöznek Kínában, a legkönnyebben emészhetőbb város szerintem Hongkong, utána jön Sanghaj, ahol az éghajlat is, ugye kicsit a víz miatt is egy kicsit kellemesebb, és utána a Peking, aki tényleg ott ilyen robusztos, ilyen nagyon-nagyon kocka épületek, mindenhol rend van, és szárazabb is a levegő, és a kánikula is rosszabb volt. Jó, térjünk át a kínai új évre. Rengeteg szimbolikus étel van Kínában. Ilyenkor az új év kapcsán miket szoktatok fogyasztani? A kínai új év teljesen azt mondanám, a babonákról szól, ugye mi kínaiak nagyon hiszünk a babonákban, és így az étkezésben sincsen másképp. Ugye egyik legtipikusabb a húsos táska. Ugye ezt többször is említettem videókban, hogy a húsos táskáknak olyan a formája, mint régen egy kínai fizetőeszköz, és emiatt, hogy olyan, mintha aranyat meg pénzt ennénk, és ezt úgy szoktuk még megcifrázni, hogy egy-egy húsos táskába belerejtünk régen pénzérmét. Csak kicsit veszélyesebb így beleharapni egy pénzérembe, ezért inkább ilyen mogyorót vagy kesudíjót beleraknak, és ugye ez szimbolizálja a pénz. Mindennek arról kell szólnia, hogy egészség, pénz, és jöjjön a házhoz minden, és halat szoktunk fogyasztani, mert a halnak a kínai kifejezése az ű, és a megmarad valami, vagy bőséges, az is ű, meglepően, és emiatt egy egész halat szoktunk fogyasztani, és meghagyva a fejet és a farkat a halnak, és így akkor minden évben marad még étel az asztalon, hogy nem éhezünk. És egy utolsó, az pedig a tavaszi tekercs, az pedig tényleg úgy néz ki, mint az aranyród, és hát ilyenkor sokat eszünk, de az étkezés mellett ugye tényleg pirosat veszünk föl, és most ma is fölvettem a pirosat, hogy elijesztjük a rossz szellemeket, és így indulunk az új évnek, ami idén ugye február 9, az a december 31, és február 10-én kezdődik a sárkány éve, és reméljük, hogy jó év lesz. És mit várhatunk a kínai horoszkóp szerint a sárkány évétől? Minden évben szoktam elemezni, mert én nagyon hiszek a kínai horoszkópban, és nincsen egységes szerencse egy ilyen kínai új évkor, mert mindenki 12 horoszkóp van, és minden horoszkópnak más-más a szerencséje az adott évben. Én amúgy a sárkány évében születtem, és ilyenkor úgy szoktuk mondani, a Tai Sui csillag, az a Fan Tai Sui, ilyenkor nagyon kell nekünk a saját évünkben vigyáznunk, mert ilyenkor könnyen érhet baleset vagy rossz dolog, és ilyenkor extrán sok pirosat viselünk. Tehát ez egész évben? Egész évre erre igen. Számítanunk akkor? Olyan durván, hogy még a bugyogónk is pirostól. Most karácsonyra édesanyámtól már kaptam piros zoknit, piros fehérneműket. Hát egy évre való kell, tehát igazából bőven lehet. Teljesen. Mindenhol meg fogunk ismerni legalább. Igen. És ha valaki nagyon autentikusan szeretné átélni a kínai új évet, akkor érdemes-e ilyenkor Kínába menni? Nem kell annyira messzire menni szerintem, mert itthon is a Chinatownban, a kínai negyedben. A Jegenye utcában hatalmas nagy buli lesz. Facebookon van közzétéve, hogyha beírják az emberek, hogy kínai újévi program Chinatown, biztos, hogy megtalálják. De amúgy aki szeretné, Kínába is el tud menni, de én nem ilyenkor javaslom. ott nagy őrület van, nem? Én azt hallottam, hogy akkor mindenki A-ból biztos, akárhol van, onnan valahol át akar menni. Igen, nem egy másik helyre. De a turistaként szerintem a kínai új évkor nem érdemes Kínába utazni, mert akkor nem történik semmi. Ilyenkor van az nemzeti ünnep, 7 napig szünet van, és a 7 napot megelőző héten ez nagyon utaznak. Családias Pontosan. ünnep, aha. Igen, ha csak nem kínai vagy, mint az én esetemben, ilyenkor nem érdemes turistaként kiutazni, és amit említettél az utazás szempontjából, ilyenkor, akik a városban dolgoznak, a vidéki kínaiak, ilyenkor hazautaznak, és körülbelül, ha jól emlékszem a statisztikára, 250 millió ember van úton ez a 7 nap alatt.
és mennek haza, és a tavalyi ha az utat nézzük, a belföldi, a légi, a vasúti, vízi transfert néztük, akkor 1,8 milliárd transfer számoltak össze ennyi nap alatt. Ja, tehát azért az már nyüzsgés. Igen. Jó, és ha már említettétek a belföldi utazást, ti hogyan utaztatok a városok között, és milyen tapasztalatotok volt ezzel? Városon belül a már említett szolgáltásoknak köszönhetően gyakran légkondis kis buszokkal ezt a Mengi intézte, de ahogy egyébként ez meg egy teljesen hozzáférhető szolgáltatás, igen, nem? Tehát, igen. hogy ezt a szintén mobil applikáció, Igen, nem a Mengi intézet nekünk egy ilyen luxus szállítmányozó Tehát ezt akár te is le tudtad volna hanem foglalni? ezt igazából szerintem még én is le tudtam volna, hogy bárki, aki oda utazik, tehát valójában ez a taxi vagy az Uber helyi megfelelője. A WeChatnek van egy ilyen Didi nevezetű, az a kínai Uber nagyjából, ez a Didi, és akkor van angol nyelvű. Igen, azért tűnt úgy, mintha itt Mengi leszervezte volna ezt egy ilyen profi hollywoodi csapatot szervező cégen, mert mindegyik autó állandóan ilyen nagyon nagy, nagyon tiszta, nagyon modern, de hát valójában ott így néztek ki a... Hát mert le voltunk szűkítve, mert 7 személyes autóból nagyon Buick volt? Mindig igen. Ez volt. És mindig röhögtek, hogy mintha az a sofőr jött volna visszaértünk, de mindig más. Nekünk úgy tűnt legalább. Hát de egyébként, igen. Ha már még közlekedés, és ami szintén nekem egy ilyen nagyon nagy élmény volt, és ezt így mesélem is egy csomó ismerősömnek azóta, ugye ez a Peking-Shanghai közötti vasútvonal, és hogy mennyire más dimenzió, amikor ránézel a térképre, és tudod, hogy 1200 kilométer, azt hiszem a két vár, és hogy azért az már egy repülőtáv is lehetne igen, akár. És hogy egy 350 kilométeres sebességgel szágódó vonat, ami ráadásul néma, mint a sír, és meg sem moccan, tehát a kávédat így kirakod, és így nem mozdul meg. És kinézel, nem is érzed, hogy annyival, mert csak hihetetlen, látod, hogy mennyit ír ki. Tényleg hihetetlen az egész, a komfortja, a szolgáltatásnak a színvonala az, hogy megint csak mobil applikációról meg tudod mondani, hogy melyik megállónál hozzák föl neked a székedhez az ételt, hogyha megéheztél volna. Igen, tehát ezek imádtuk, olyan, igen. Ami ott egy teljesen normál dolognak tűnik, tehát pont, hogy nem az volt, hogy ilyen lesajnálva néztem, hogy jaj, hát szegényeknek még milyen közlekedési eszközeik vannak, hanem arra gondoltam, hogy úristen, Európában mi mikor fogunk így közlekedni? Tehát, hogy mikor lesz, amikor egy 1000 kilométerrel lévő városba én így tudok kiruccanni ilyen szolgáltások mellett, szóval az is szuper jó élmény volt. És ami nektek nagyon tetszett, ugye a metró volt, meg buszoztunk is Sanghajban. Igen. És az is ilyen, ugyanez a pozitív élmény, tehát, hogy gyors, kényelmes, modern, légkondis, tehát, hogy ilyen nagyon, nagyon kellemes volt. Igen, láttam, hogy a metróban is ahány vonal van, bárhová el tudsz vele jutni a városban, Shanghaiban, meg Pekingben is. Igen. Iszonyatosan ugye mennyiségű metróvonal van. Pekingben egyedül azt hiszem 13 vagy 14 metróvonal van, és csak bővül. Az például egy turistának teljesen átlátható. Főleg a reptérről már ugye lemész a reptéri expressen, és onnantól kezdve teljes a pekingi belvárosáig eljutsz, és ugyanígy van Shanghaiban is. És angolul is ki van írva valamennyire minden megálló, igen. Hogy tudja tájékozódni. Szerintem mindenki van írva, igen, nem? Igen. A Kínában el tudsz tájékozódni angol tudással, az emberek nem szeretnek angolul beszélni. Mindenki tanul Kínában angolul, viszont amikor már gyakorlatban használni kell, akkor már kicsit félnek. De ahogy Zé mondta korábban, hogyha van egy applikáció, akkor teljesen el tudsz igazodni. Jó, és még csak az étkezésre visszakanyarodva, azt hogy láttátok, hogy Kínában mennyire tudatosan étkeznek az emberek? Egészségtudatosan, vagy úgy, hogy hogyan oszták be egy napra, vagy éppen csak mi fér bele az idejükbe? Hát én azt mondani, amit a 9 nap alatt turistaként, ilyen benyomásként ért. Azt szerintem sokat számít. És az biztos, hogy számít is. Nekem az volt az érzésem, hogy nagyon-nagyon fontos jelentősége van az étkezésnek. Tehát a társadalmilag egy sokkal fontosabb dolog a közös étkezés, mint nálunk. Én azt láttam, hogy akár reggeli, akár ebéd, akár vacsora, nagyon megadják a módját az emberek, de ezt nem úgy kell érteni, hogy biztos, hogy valami nagyon puccos, fancy dolgot esznek, de hogy még azok a reggeli kis tésztabatty, mekkorán nyeltem,
azok a reggeli kis tésztabattyúk is, amit egy sikátorban megveszel, és egyébként 200 forintba kerül darabja. De ahogy azt összehajtogatják, ahogy ez meg van töltve, hogy ez ki van gőzölve, pontosan addig, amikor tökéletes állaga van a tésztának, és ugye a helyi melós emberek reggel oda beülnek a munkás ruhájukba, és ezeket a friss gőzölt battyukat eszik. Tehát, hogy egyszerűen látszik, hogy az emberek igénylik azt, hogy az, amit ők magukba vesznek, az friss legyen, az minőségi legyen. Tehát nekem egyébként végig az volt a csodálatos, hogy az alapanyagoknak a skálája is, meg a feldolgozásnak a módja, meg az, hogy az emberek szeretnek vele foglalkozni, az, hogy ábrázolják az ételeket. Tehát, hogy sokkal fontosabb dolog. Tehát szerintem az megbocsátatatlan lenne Kínában, amit mi csinálunk nagyon sokszor, hogy észre se vesszük, hogy igazából mit toltunk be az arcunkba, csak megyünk tovább. Igen. Ők ilyet nem csinálnak, ők addig megállnak, és odafigyelnek, és az a dolog az legyen szép, friss, legyen megformázva, legyen jól elkészítve, legyen jó íze, mert mindennek nagyon jó íze van. Tehát szerintem gasztronómiailag egy csodahely. Mi lett akkor a kedvenced a 8-9 nap alatt? Hát talán lehet egyébként, hogy több is volt, meg mindig, amikor éppen kajáltunk, akkor azt mondom, hogy úristen, azt hiszem, ez volt most a legjobb. De tudom, melyik volt ez. Ezek a gőzölt battyuk voltak, ami Sanghajban az első állomásunk volt. Egy nagyon picike hely volt. És az, hogy eleve van egy ilyen jó húsos töltelék, és beleraknak egy ilyen olyan fűszeres kocsonyát, ami a készítéskor még egybe van, és amikor kigőzölik, az felolvad, és leves lesz. És amikor te beleharapsz ebbe a húsos gombózba, és egy ilyen ízes leves szétfolyik a szádban. De a másik, és utána többet nem mondom, mert tényleg elájulok az éjségtől, komolyan mondom. A pekingi kacsa, ami én megkóstoltam amúgy először életemben Londonban, a kínai negyedbe kóstoltam, és akkor is tetszett, itthon is ettem már, nagyon szeretem, de az, ahogy és tényleg már itt fogok beszélni, de hogy a fatüzelésű kemencébe egyszerre 30 kacsát így mesteri módon a tűztéren belül forgatva, mozgatva, ahány lépésen az a kacsa végigment, ahogy a végén a legfinomabb, zsírosabb része, és már látom, Niki, te is nagyokat nyelsz. Már amiket most nyilván visszanéztem a videóitokat is, és már ott is úgy voltam vele, hogy ne tudom, most mindjárt jön, és a roppanós bőrét fogja megenni. Az egészet végignézd először úgy, hogy még nem kaptad meg a saját kacsádat, csak látod, hogy iszonyatosan durva kacsát fogsz kapni. Igen. És akkor utána az a legfelső ropogós bőr, amit kis kristálycukorba így belemártasz, és ez a cukros, lehet, hogy ha most valaki ezt nézi és hallgatja, akkor azt mondja, hogy úristen, ha miről beszélsz, de higgyél nekem. Igen. Az a kis pici kristálycukorral az ember azt a ropogós kacsazsírt, hát az valami brutális. Nem, hát igen, az itthon nem is szokták így felszolgálni. Igen, ugye a kínai kultúrához tényleg szervesen hozzátartozik az étkezés, és sőt, mi ugye néha kínaiul hogy vagyokat úgy szoktuk mondani, hogy ettél már? Ez ennyire benne van, és ugye a fiataloknál is a diszkóba járás vagy iszogatás helye sokszor inkább összegyűlnek és étkeznek. A mai a fiatalabb generációnál most annyi változás van, hogy a főzés került háttérben, mert annyira elérhető a mindenféle étel, hogy inkább rendelnek. És az utcán is, hogyha nézed, akkor nagyon-nagyon sok ilyen motoros futár van, akik így viszik a reggelit, az ebédet és a vacsorát az embereknek. És talán ez ami számomra kicsit így hiányolom most már a fiataloknál, de ez azért is van. De azért közben azt is láttuk, hogy olyan mennyiségű fiatal embertömeg áll sorban esténként, igen, és még hétköznap is Pekingben, hogy bejusson ezekre a menühelyekre. Igen. De nem egy-két helyről van szó, hanem Andrássy út szorozva 3-mal, és csak éttermek, és mindegyik elő sorba állnak. Igen. És ott tényleg ez, hogy a fiatalok a meló után nem egy kocsmában tűnnek el, hanem egy étteremben, és valamilyen gőzölgő kaja fölött fognak beszélgetni. Szerintem egyébként ez egy rohadt jó dolog. Igen. Igen, ezt én az elején nem értettem, hogy miért így van, mert tőlem is kérdezték kínaiak, hogy eszünk-e együtt, amikor megismerkedtem ők, és mindig azt hittem, hogy most el akarnak hívni randizni. Igen. Miközben ez az olyan, mint hogyha ígyunk egy iszunk egy kávét. Hát még az se, de hogy iszunk egy kávét ott a két meeting között, vagy óra között bárhogyan, és ott tényleg eszünk együtt valamit. És amúgy tényleg sokkal több időd van beszélgetni, látszik, hogy az fontos, hogy megosztjátok egymással azt a vacsorát, igen, és ez csak ennyiről szól igazából. És azért is van ugye a körasztal, és
Ugye a kínai étkezésnél továbbra is él, hogyha többen vagyunk, akkor nem mindenki a saját adagját kér ki, hanem közösen van saját körete, de az ételek, a vokos ételek, mindenféle ételek középen vannak, és akkor tudod válaszolni azt, amit szeretnél, és közben beszélgetünk. Tényleg ez a hangulat, tényleg nekem is ez a otthonos nekem is. Említettétek, hogy sok fiatal is este étterembe jár, és barátokkal ott találkoznak. Ez mennyire egy megengedhető életforma Kínában, az, hogy étterembe jártok folyamatosan? Én a turistákat képviselem. Jó, akkor a turistát először. Én turistaként azt láttam, hogy bárcsak ilyen sok fiatalt látnék Budapesten is minden este sorba állni a menőhelyek előtt, és hát nyilván nem kezdtem el oda menni a kínai fiúkhoz, lányokhoz megkérdezgetni, hogy haver, mennyi lóvé van nálad, hogy te itt áldogálsz, de az gyanús volt, hogy szerdán igenis sokan voltak. Egy biztos, azért, hogyha egyszerűen csak átszámolom az árakat, amikor beülünk az éttermekbe, akkor az derül ki, hogy sokkal olcsóbb minden. Igen. Tehát én azt mondom, hogy fele vagy 60%-a az árszínvonal azonos minőségű ételek esetében. És most Peking és Sankhájról beszélünk, igen. Nem a legolcsóbb a város Kínában. És nyilván ott is elmehetsz nagyon drága helyre, szóval én nem azt mondom, hogy minden hely olcsó, de az azonos kategóriát azt megkapod, és főleg egyébként az a kategória, ami szerintem nálunk egy utazónak izgalmas, ami a közép és az alatti. Tehát, hogy ugye, ha eljutunk Kínába, akkor nem feltétlenül a top éttermeket akarjuk látogatni, hanem az, hogy mit készül az utcán, mit készül az eredeti a helyi embereknek, na és azok viszont piszak olcsó kaják. Tehát a valódi gasztró felfedezést azt szerintem meg lehet úszni egészen olcsón. És még egy gondolat, aztán már tudom a szót a szakértőnek, hogy szerintem, de ezt megint nem tudom, de arról beszéltünk, hogy ha így haverkodni akarok veled, akkor nem azt mondom, hogy na, ígyunk el meló után egy sört, hanem azt mondom, hogy együnk valamit, és szerintem azt a pénzmennyiséget, amit nálunk egyébként a fiatalok péntek-szombat a partizásra költik, azt én el tudom képzelni, hogy ők étkezésre költik. Igen. Tehát, hogy ott nem biztos, hogy péntek-szombat éjszaka a bárokban ugyanilyen tömegek fognak nem tudom én hány viszki kólát megiszogatni, értitek? Tehát igen. Lehet, hogy az a büdzsé, amit egyébként egy magyar fiatal elkölt hétvégén szórakozásra, az egészen sok lehetőséget rejtene magába, ha étkezésre fordítaná. Ez biztos szerintem, igen. De abszolút, ahogy Zé is mondta, hogy iszonyatosan nagy mennyiségű lehetőség van Kínában, ha az ember akarja, akkor megtalálja nagyon-nagyon drága puccos helyeket, de turistaként szerintem azokhoz fölösleges elmenni. Viszont megtalálja a nagyon olcsó utcai éttermeket is, és közép árkategóriákat is. Szóval mindenki meg fogja találni a saját pénztárcájához híven az ételtípusokat is, és az ételeket is. Annyi különbség van, hogyha mondjuk, mint én, ahogy Európában utazom, 2 nap után hiányozni kezd az ázsiai íz vagy a rizs, akkor, és valakinek a kenyér hiányzik Kínában, akkor az európai ilyen pizza vagy kenyér, ilyenek picit drágábbak lehetnek, mivel azok nem helyi ételek. A közös főzés is jellemző amúgy? Ha a család összegyűlik egy-egy ilyen új évkor, akkor nekem például emlékeim között ott van, hogy a édesapámnak és édesanyámnak több testvére is van, apukámnak 6 testvére is van, és ilyenkor összegyűlt a nagy család, és ugye az egyik nagybácsikám keverte a tölteléket a gyógyához, valaki a tésztáját nyújtotta, és nekem, mint gyerekként az volt a feladatom, mivel más nem tudtam, hogy ugye fölszaggatták a gombócokat, és nekem kellett a tenyeremmel lapítani. És én is része voltam a családi főzésnek, szóval ez abszolút így van. Habár hozzáteszem, hogy most, amikor hazamegyünk a nagymamámhoz, akkor új évkor is rendelünk már. Mert hogy senki nem akar robotolni már annyira. A gyógyát együtt készítjük, viszont az ilyen halat, vagy néha eszünk ilyen nagy csülköt, meg ilyen bonyolultabb ételeket, viszont rendelünk, mert sokkal egyszerűbb, és senki nem lesz kajaszagú, és nem lesz fáradt, mire leül enni.
Igen, gondolom, hogy nagy családra azért megint más főzni. De ha valakinek mégis itthon kedve támadna főzni, akkor nyilván fellapozza a szakácskönyveteket, de az hozzávalókat honnan érdemes beszerezni itthon? Te biztos több helyet ismersz, de én nekem mondjuk az egyik, ami ha ilyen ázsiai alapanyag, akkor az a Duna Panda nevű áruház a Jegenye utcában. Azzal szemben egyébként van még egy ilyen delikát bolt igen, is. most nyílt, igen. Illetve van az Ázsia nevű üzlet, ami meg a Vámház körúton, ahol szintén egyébként nagyon friss árut is, fagyasztott dolgokat, meg fűszereket. Gyakorlatilag szerintem minden, ami a könyvbe kell, ezekben a boltokban mindent meg lehet. Persze. Annyit kell tudni, nem is tudom, hogy beszéltünk el, ugye ez az ázsiai receptkönyv, ami tavaly októberben adtunk ki, Street Kitchen-től, hogy itt 11 országnak a receptjeit gyűjtöttem össze, és mindent lefőztünk, nem csak lefőztünk, hanem le is teszteltük, és volt, szóval nagyon sok munka van a könyv mögött, és nagyon fontos, hogy a lefőzéséhez ugye Magyarországon kellett beszerezni az alapanyagokat. És mindent itthon meg tudtunk venni, valamint még a könyv végén raktunk bele egy helyettesítő táblázatot, hogyha mondjuk nagyon megszorulna, mert sok követő mondja, hogy a vidéken nincsen ázsiai üzlet, és csak az alapvető szójaszósz, meg ilyen szószokat tud megkapni. És akkor mit csináljon, hogyha a szárított kacsanyelvet nem kap a közértbe? Azt mivel lehet helyettesíteni? Hát, igen, de pont mielőtt jöttem, valaki írt rám, hogy elfelejtett kafír lime levelet venni, azt tök egyszerűen egy babérlevéllel lehet helyettesíteni, egy pici lime vagy citromlével, hogy a citrusos ízeket visszahozza, szóval erre is ügyeltünk, hogy ha abszolút nincsen meg az egzotikus fűszer, akkor könyv alapján meg tudja hasonlóképpen főzni az ételeket. Jó, ez jó tudni, hogy akkor igazából ezekben a szupermarketekben ezeket nagyjából be lehet szerezni. Igen. Mert én a Mapu tofut néztem ki a könyvedből, és ott már egyből a Sejem tofunál elakadtam, mert Na, hát az általán említett Duna Pandába, abból általában olyan 10 féle közül kell majd kiválasztanod, hogy melyik Sejem tofut vedd meg, úgyhogy ez kapható, és még csak nem is olyan drága dolog. Igen, én is a Duna Pandát említeném először, mert tényleg ott nem csak kínai, hanem az összes japán, dél-kelet-ázsiai fűszerek megtalálhatóak, valamint most már online, hogyha az ember beírja a fűszereket, akkor nagyon sok online házhoz szállított társal rendelkező ázsiai üzlet is van már. Jó. Szóval abszolút érdemes. És nem nehéz ázsiai ételt főzni, csak be kell vásárolni előtte. Mindegyik nagyon gyors és egyszerűnek tűnő recept volt, igaz? Igen. Hát kinek mi az egyszerű? Most mondjuk egy vietnámi főlevesnél lehet, hogy nem tűnik annyira egyszerűnek, mert 10-valahány fűszer van benne, de hogyha beleolvas, annyi az egész, hogy a lista alapján megvásárolja, fűszertasakba becsomagolja őket, és belepakolja. Rá kell szánnia magát az embernek, és rájön, hogy a kínai gyors értelmeken kívül saját maga az otthona kényelmében is olyanokat tud összerakni, mint egy ázsiai szakács. Biztosan. És hogyha valakinek most mégis ahhoz támad kedve, hogy ne főzzön, ne is rendelje, de a kínai új évet egy kínai éttermi vacsorával köszöntse, akkor hova érdemes menni? Az ének szerintem lennének javaslat. A három királyság. Én nekem az egyik ilyen törzshelyem. Onnan posztol sokszor szorít. Igen, még rám is írta Mengi, hogy többet járok oda, mint egy kínai. Ami egyébként nem igaz, és oda majdnem csak kínaiak járnak. Én nem tudom miért elvétve látok magyarokat. Tehát ez a Jegenye utcában ez a három királyság, ahol ez a magyarul kiírt neve? Csak hogyha valaki most a műsor alapján megkeresné, akkor ezt valamiért ilyen összezavaró módon Mandarin Grillnek is igen, Mandarin Grill és Hotpot. És ott ez a Hotpot a lényeg, és pont ugye, ahogy Mengi mondta megbeszéltünk erről a közösségi élményről, mint étkezés, és ugye ennek a Hotpotnak pont az a lényege, hogy kirendelünk egy csomó mindent, és akkor van egy ilyen dupla ízű, ilyen fűszeres lé, ami ott rotyog, és a berendelt akármiket, ami lehet hús, hal, zöldség, na, megint elkezdte, nem? Szóval az a lényeg, hogy ezeket ilyen közösen, ilyen mártogatva, nagyon jókat kajázgatva lehet elfogyasztani, ilyen egyébként sok hely van, és mellette egyébként, még a Mandarin Grill mellett van ez a
Dabao nevű hely, a Dabao Jiaozi. Ja, a húsos táskás. A húsos táskás, aminek még az a poénja, ezt még gyorsan elmondom, aztán utána te is mondjál jó helyet, hogy húsos táskát lehet kapni, rohadt finom, ott készítik, és szembe a Dunapandában meg szállítanak ők be, fagyasztva, úgyhogy azt meg tudod venni szembe a boltba, és tudod vinni, és otthon is tök jól. Egyébként nekem a fagyasztóban mindig van. Hogyha valaki szereti nagyon a csípőset, akkor a 11. kerületben, vagy 10. kerületben van a Hange. A Lechnerödön fasor, ott a Soroksári útnál. Igen, az kicsit így nem a kínai negyedben van, sokan nem is tudnak róla, mert kicsit távolabb van mindentől, de még a szecsuáni haverom is visszaigazolta, hogy ez tök autentikus szecsuáni ízek vannak ott. És ugye, hogyha mondjuk pekingi kacsát akar enni az ember, akkor általában a Taiwan étterem az, amit azt mondják, hogy etalon, és szerintem is, hogy ha pekingi kacsát szeretne az ember, akkor azt próbálja ki. És van még egy érdekesség a kínai ételekkel kapcsolatban, amit mindig a kínai ismerőseim emeltek ki, hogy fontos odafigyelni a hideg-meleg energiájú ételek egyensúlyára. Igen. Ez micsoda pontosan? Hát röviden megfogalmazva, sokan hallottak már a yin-yangról, és ez az ételekben is megmutatkozik, és a mi étkezésünkben még nagyon fontos kiemelni, hogy a kínai gyógyászat nagyon jelen van. És a kínai gyógyászatban abban hiszünk, hogy a qi, a testünknek az energiája kettő felé oszlik, van a meleg és nem hőmérséklet, a meleg energiájú ételek és a hideg energiájú ételek, és az egészségünkhöz nagyon fontos ennek a balansznak a megtartása. Így például, amikor csípőseket eszünk, akkor azok nagyon erősen meleg energiájú ételek, és például amikor kicsi voltam, vagy fiatalabb koromban, a szüleim mindig mondták, hogy amikor így kiütéseim, vagy pattanásaim jöttek ki, akkor mondták, hogy túltengés van a meleg energiájú ételekben. Ezért ilyenkor egy picit hidegebb energiájú ételeket fogyasztok. Itt például ha narancs, az egy hideg energiájú étel, de a mandarin már meleg. Mi alapján vannak beosztályozva az ételek? Tudsz még néhány példát mondani, hogy kicsit jobban láthassuk mi is? A nyugati értelmezésben én azt mondanám, hogy ez olyan, mint amikor az ételnek az elemzése, hogy mennyi zsírtartalom, fehérjetartalom, szénhidráttartalom, és hogy ha túl sok van az egyikből, akkor azt kategorizáljuk. De nagyjából egyébként le lehet fordítani ezt talán legegyszerűbben úgy is, ahogy mi kategorizáljuk így az ételeket, hogy vannak a nehéz ételek, igen, meg a könnyű ételek, nem? Tehát, igen, hogy valójában így jobban érthető, nem? Már nem tudom, hogy biztos nem pont ugyanott van meghúzva, persze, de hogy valami ilyesmi felosztás ez. Igen, ez nagyon megmutatkozik, amikor az ember beteg lesz, vagy egy nagyobb műtét után, akkor nagyon ilyen tápláló, olyan energizáló ételeket eszünk, itt ginseng például iszonyatosan meleg energiájú étel, akkor hogyha egy ételt kirántjuk, olajma, az már meleg energiájú étel, Mikrozás? Egyből. Ez érdekes. De mondjuk ez a nehéz étel kategóriának tényleg megfelel. Ez nagyon jó, így nem is közelítettem meg, mert a kínai szemmel tényleg így növünk fel, hogy valami kicsit kiszárad a torkod, akkor a shanghuola azt jelenti, hogy ilyen túl meleg a torkod, akkor egy kicsit hideg teával kompenzáljuk, de nyers dolgokat, azok mind hideg ételek. Szóval nagyon nagy tudománya van emögött, de én úgy, hogy felnőttem itt Európában, értelmezve a kínai kultúrámat, úgy érzem, hogy nagyjából az, hogy ne vigyünk túlzásba semmit. Se a hideges, se a meleges, se a zsíros ételek, se a nem zsíros ételek, semmit nem lehet, mindent mérsékelten, és ezért, amikor étkezünk vacsoránál, ugye, ahogy rendeltünk is, mindig volt hús, mindig volt zöldség, egy kis leves, ha nem volt leves, kis tea, szóval ennek a kiegyensúlyozottságon van a hangsúly. Értem, igen. Az látszott, hogy minden egyes étkezéseteknél nagyon bőséges volt, és mindenből lehetett válogatni, zöldségekből és húsokból is. Ez így volt, igen. Jó, és akkor záró kérdésnek, terveztek-e még közös utazást Kínába, vagy esetleg Kínán kívül mostanában? Hát már a múltkor, amikor éppen összefutottunk ilyen céges buliban, akkor pont megdumáltuk, hogy neki látunk majd újra,
nincs még teljesen konkretizálva, de szerintem jól éreztük magunkat annyira, meg működtünk annyira jól, hogy én azt gondolom, hogy és hát szerették annyira az emberek is, Igen. akiknek ezt csináltuk, akár a könyvről, akár a videókról beszélünk, hogy szerintem menni kell. Igen. Itt most már a kérdés az, hogy hova. Én egyébként tökre benne lennék ebben, hogy kicsit törjünk ki ezekből a nagyon ikonikus helyekből, meg a nagyvárosból. Pontosan. Nagyon-nagyon szeretném megnézni a vidéki Kínát, igen, az egyszerűbb Kínát, a szegényebb Kínát, igen. a távol levő Kínát, azt, amelyik ilyen kicsit tényleg a természethez közelebb áll. Igen. Hát én szerintem ebben amúgy nem csak egy út van. Persze, annyira beszéltünk róla is, hogy Kínán kívül akár más dél-kelet-ázsiai országok, akár Japán, Dél-Korea, sok terv van, meg kell tervezni ezeket, és hát, ha meg tudjuk valósítani. Igen, az eddigi videóitokból kiindulva biztos, hogy lenne erre érdeklődés. Úgyhogy nagyon várjuk a videóitokat és a beszámolóitokat majd ebben a podcastban is a következő körben, miután visszajöttetek a bármelyik következő utazásotokról. Legyen így. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Mi is nagyon köszönjük. Sziasztok! Hello. Sziasztok!